Sziasztok! A nézettségi statisztikák alapján egyértelmű a számomra, hogy sokan szeretitek ezeket az olcsó erősítőket. Ennek ellenére az utóbbi időben sokat gondolkodtam azon, hogy mi értelme van hetente új termékeket a piacra dobni, ha közben nincs mögöttük valódi innováció. És bár ez nem feltétlenül látszik elsőre, de a mai videóban szereplő SMSL AL400 integrált erősítőt pont ezért vállaltam be. Végre nem arról van szó, hogy kapunk még egy újabb TPA 3255-re épülő kínai erősítőt, hanem tényleg van benne valami újdonság. Ugyanakkor azt is gondolom, hogy az SMSL és sok hasonló kínai gyártó néha egy kicsit túlságosan kapkod, amikor termékfejlesztésről van szó. Hogy pontosan mire gondolok, az rögtön kiderül a főcím után. Mielőtt rátérnék magára a termékre, engedjétek meg, hogy egy kicsit kibontsam azt a gondolatot, amit már a bevezetőben megpendítettem. Vegyük például a Vimet. Évente nagyjából egy új terméket dobnak a piacra, most a termékvonal bővítéseket leszámítva, mert ugye ott van a Mini, a Pro és az Ultra is. Ez az egy év viszont lehetőséget ad nekik arra, hogy a termékeiket rendesen kicsiszolják, nem csak hardveresen, hanem szoftveresen is. Van idő átgondolni a funkciókat, visszajelzéseket feldolgozni, és így az adott terméket egy viszonylag kiforrott állapotban a piacra dobni. Ezzel szemben őszintén szóval nem igazán értem, hogy az SMSL hogyan képes akár havonta új termékekkel előrukkolni. Nyilvánvalóan ennek megvannak a maga hátrányai is. Az AL400 például egy marha jó termék lehetne, de sajnos van benne egy jó pár kihagyott zicser is. Ezeket én egyértelműen annak tudom be, hogy nem hagytak elég időt a funkciók átgondolására, a visszajelzésekre, illetve a rendes tesztelésre. Hogy pontosan mire is gondolok, az a videó későbbi részében ki fog derülni. Az SMSL AL400 integrált erősítő a megszokottnál valamivel szélesebb kialakítással rendelkezik. Ez persze nem véletlen, a beépített tápegység mellett számos egyéb funkciónak is helyet kellett találni a házban. Nem állítom, hogy ne férne el kényelmesen egy asztalon, de kompakt készüléknek azért nem igazán nevezném. Az előlap dizájnja szakít az utóbbi időben megszokott SMSL stílussal, a kijelző nincs kiemelve, hanem egy síkban van az előlap többi részével, ami összességében letisztultabb hatást kelt. Az előlap bal oldalát egy tekintélyes méretű, nagy felbontású színes kijelző foglalja el. A panel felbontása elég nagy, és ezúttal az SMSL-nek sikerült egy kifejezetten modern felhasználói felületet is terveznie, szép betűtípusokkal és átgondolt ikonokkal. Persze még így is akadnak furcsa megoldások, például világos szürke háttér előtt a hófehér szöveg, ami az olvashatóság szempontjából nem a legszerencsésebb választás. Viszont a korábbi AO300 Pro meglehetősen puritán menürendszeréhez képest ez mindenképpen kvantumugrás. Az előlapra egyébként nem került sok minden, középen találunk egy encodert, amellyel nem csak a hangerőt állíthatjuk, hanem a menüben is boklázhatunk vele. A készülékház tetejét és az alját részben perforálták a jobb szellőzés érdekében. Érezhetően melegszik is a doboz, de amúgy a langyosnál éppen csak egy gondolattal volt melegebb a tesztelés során, szóval az erősítő hűtése megfelelőnek tűnik. A hátlapon most tényleg minden is megtalálható. A sort egy RCA fonó bemenet indítja, természetesen a kötelező földelő terminállal együtt. Ezen a bemeneten keresztül nem csak mozgó mágneses, hanem mozgó tekercses hangszedőt is csatlakoztathatunk, ami ebben a kategóriában egyáltalán nem magától értetődő. Ezt követi egy szabványos RCA vonalbemenet, egy szubláda kimenet, valamint egy digitális koaxiális és az optikai bemenet. Ezek után találhattok egy HDMI ARC bemenetet, egy USB-C csatlakozót is, valamint a Bluetooth vevő antenna csatlakozóját. A hátlapon szabványos hangsugárzó terminálok is helyet kaptak, végül pedig a jobb szélen az IEC tápcsatlakozó és a főkapcsoló zárja a sort. A doboz tartalma sem okoz meglepetést, a szokásos kábelek és papírok mellett a gyártó természetesen egy távirányítót is mellékelt a készülékhez. Az erősítő menürendszere, ahogy korábban is említettem, kifejezetten pofásra sikerült. A bemenetválasztás mellett lehetőségünk van a DAC chip aluláteresztő szűrőjének a karakterét, pontosabban a meredekségét állítani.
Külön menüpontot kapott a szubláda kimenet is, amelyben annak a hangerejét, fázisát, illetve az aluláteresztő szűrő vágási frekvenciáját is be tudjátok állítani. Utóbbi esetében viszont csak előre definiált, fix értékek közül választhattok. Kapunk továbbá egy 4 sávos parametrikus EQ-t is, ahol nem csak a frekvenciát állíthatjuk be, hanem a kiemelés vagy a vágás mértékét decibelben, illetve a sávszélességet, azaz a Q értéket is. Ezt követi a Loudness menüpont, nos, mert igen, barátaim, Loudness is back, viszont a Loudness funkcióért felelős IC dokumentációját átböngészve sajnos nem találtam arra utaló jelet, hogy itt dinamikus loudness megoldásról lenne szó, így erőre gyanítom, hogy csupán egy fix EQ profilról beszélhetünk. Ez azért kárt, mert a valódi loudness funkciónak illene reagálnia a hangerő aktuális állására is, hát pont ez lenne a lényege. Ezután a beépített lemezjátszó előerősítőt tudjuk konfigurálni, attól függően, hogy mozgómágneses vagy mozgó tekercses hangszedőt használunk. A következő menüpontban a HDMI CEC funkciót kapcsolhatjuk be vagy ki, ennek a segítségével a TV távirányítójával tudjuk az erősítő hangerejét is szabályozni. Fontos különbség az AO300 Prohoz képest, hogy itt a HDMI CEC bekapcsolása nem korlátoz minket kizárólag a HDMI bemenetre. Továbbra is szabadon választhatunk a többi bemenet között is. Őszintén örülök annak, hogy ezt a problémát sikerült az SMS mérnökeinek megoldania, mert az AO300 Pro-ban ez a korlátozás kifejezetten zavaró és hát nehezen indokolható volt. Kapunk még egy általános beállítás menüpontot is, ahol kiválaszthatjuk a nyelvet, szabályozhatjuk a háttérvilágítást, illetve beállíthatjuk azt is, hogy a kijelző egy bizonyos idő után automatikusan kikapcsoljon-e. Összességében az AL400 menürendszere logikusan felépített és jól használható, bár a színválasztáson még lenne mit finomítani. A kamerán egyébként a helyzet rosszabbnak tűnik, mint a valóságban, de aki próbált már kijelzőt filmezni, az tudja, hogy nem könnyű úgy megoldani, hogy valóban visszaadja azt, amit szabad szemmel is láthatunk. Az erősítő természetesen minden létező hangformátummal elboldogul, beleértve az MQA-t is. A készülék belseje kifejezetten takaros. A ház közel egyharmadát a kapcsolóüzemű tápegység foglalja el, ami, amennyire ezt meg lehet ítélni, becsületesen meg van építve. Megfelelőnek tűnik a beépített zavarszűrés, és a szükséges biztonsági elemek is rendben vannak. Ami viszont már kevésbé világos számomra, azok a Noble gyártmányú elektrolit kondenzátorok. Őszintén szólva én ezekről még életemben nem hallottam, és fogalmam sincs, milyen magasra lehetne őket elhelyezni azon a bizonyos képzeletbeli polcon. A rajtuk feltüntetett adatok alapján persze papíron teljesen rendben vannak, de ettől még nem igazán értem, hogy miért pont ezen spórolunk meg néhány dollárt, még akkor sem, ha egyébként valószínűleg semmi okom sincs kételkedni abban, hogy ezek a kondenzátorok gond nélkül kiszolgálják az erősítő teljes életciklusát, ami amúgy reálisan mennyi is lehet? 5 év? 10 év? Írjátok meg a kommentben, hogy ti milyen gyakran cserélitek ezeket a cuccokat. Szóval a kritikámnak valójában nincs különösebb gyakorlati jelentősége, de én személy szerint egy ilyen fontos helyen szívesebben látnék mondjuk egy Panasonic, Nichicon, Elna vagy Rubicon feliratot. Ebben az erősítőben is a panelra forrasztották a biztosítékot, ahogyan az AO300 Pro esetén is, és én személy szerint továbbra is szívesebben látnék egy hagyományos, könnyen cserélhető olvadó biztosítékot. Az erősítő szívéről most pedig kanyarodjunk át az agyára, amely ezúttal egy Cinewit Huaxin Microelectronics gyártmányú 32 bites ARM mikrokontroller. Nagy valószínűséggel ez az alkatrész felel a kijelző meghajtásáért, illetve a különböző perifériák kezeléséért is. A hangerőszabályzásért, az EQ-ért és a bemenetválasztásért egy ROHM BD37524FS IC felel. Ezt a chipet eredetileg autórádiókhoz fejlesztette a japán gyártó, de a paraméterei alapján teljesen vállalható választás egy ilyen árkategóriájú integrált erősítőhöz is. A DAC szerepét egy Cirrus Logic CS43131 tölti be, a digitális bemenetek felől érkező jeleket ezúttal is egy XMOS XU316-os mikrokontroller dolgozza fel, a Bluetooth kapcsolatért pedig a Qualcomm QCC5125 felel.
A jól ismert TPA3255 végerősítő IC ezúttal egy külön öcsi panelre került, amely vertikálisan csatlakozik a fő panelhez. Az IC-t egy viszonylag tekintélyes méretű hűtőborda tartja hűvösen, ráadásul a hűtőborda pontosan ott helyezkedik el, ahol a készülékházat is perforálták, így ezzel az ötletes megoldással hatékonyan segítik a veszteséghő távozását a ház belsejéből. Ez összességében egy jól átgondolt, mérnöki szemmel is korrekt megközelítésnek tűnik. A HDMI CEC funkció működése alapvetően hasonló ahhoz, amit az AO300 Pro esetében már láthattunk. Ez gyakorlatban azt jelenti, hogy amikor a Sony TV-ben a hangerőt állítom, akkor valójában az erősítő hangerő szintje változik. Az AO300 Pro-hoz hasonlóan itt is tapasztalható egy kisebb késleltetés a hangerőállítás során, ami nem tragikus, de hát azért észrevehető. A különbség viszont az, hogy amíg az AO300 Pro a tévével együtt automatikusan be is kikapcsolt, addig az AL400 esetében ezt sajnos nekünk kell manuálisan megtenni. Hát őszintén remélem, hogy egyszer sikerül ezt a funkciót úgy implementálni az SMS-elnek, hogy az erősítő valóban együtt éljen a televízióval, tehát együtt kapcsoljon be és ki, és közben a HDMI CLC bekapcsolása mellett is szabadon választhassunk más bemeneteket. Az erősítő hangminőségén ezúttal sem érdemes túl sokat időzni, nem azért, mert bármi komoly probléma lenne vele. Nagyjából ugyanazt tudom elmondani róla, amit már több tucat más hasonló megoldásoknál is. Egy energikus, transzparens hangú erősítőről beszélünk. Nem igazán hiszem, hogy ebben az árkategóriában lenne olyan hangsugárzó, amit ne tudna vörös izzásig hajtani, már akinek a hangerő a legfontosabb szempont. A mély tartomány kontrollált, a középtartomány részletezettsége teljesen elfogadható, szóval eddig nagyjából hozza azt, amit egy TPA 3255-re épülő végfogtól megszoktunk. És ilyenkor szokott jönni az a rész, hogy elkezdem fikázni a magas tartományt, mert valljuk be őszintén, ez sem fűre, sem a független mérések alapján soha nem volt a TPA 3255-ös dizájnok erőssége. Na most ezt nem fogom megtenni, ugyanis itt valami megváltozott, méghozzá nem is kicsit. Ha a gyártó által közölt mérések pontosak, és hát erre azért jó esély van, akkor nem csak arról van szó, hogy én halucinálok, hanem tényleg sikerült rendbe tenni a magas tartományt. Korábban itt volt némi nonlinearitás, ami most egyszerűen nem jelentkezett. Nekem legalábbis a meghallgatás során semmi problémám nem volt vele. Nyilván jó lenne látni független méréseket is, és ezekre remélhetőleg nem kell már sokat várni. Mindenesetre már a készülék belsejét vizsgálva is látszott, hogy az SMS-el ezúttal kifejezetten szofisztikált, aluláteresztő szűrőt tervezett a végfog kimenetére. Könnyen lehet, hogy most sikerült megfejteniük a dolgot, és hát ezért minden korábbi kritikám mellett bizony jár a kredit. Na és akkor befejezésképpen szedjük össze azokat a pontokat, amik nem tetszettek, és ami miatt már a bevezetőben is azt mondtam, hogy szerintem ezt egy kicsit elkapkodta az SMS-el. Kezdjük a beépített fonó előerősítővel. Mozgó mágneses hangszedővel alapvetően rendben van a helyzet, az erősítő korrektül szól, nincs zavaró alapzaj vagy egyéb komoly probléma. Egy olcsóbb lemezjátszóhoz egy tisztességes, de nem drága hangszedő mellé valószínűleg teljesen elegendő lesz. Ami viszont már felvonta a szemöldökömet, az a mozgó tekercses hangszedők támogatása. Szerint véleményem szerint ezt a funkciót teljesen felesleges volt ebbe a készülékbe beépíteni. Először is az MC hangszedők drágák. Az egyik legolcsóbb újonnan kapható MC hangszedő a piacon az Ortofon MC Vivo Red, ami hát nagyjából 110 000 forint környékén mozog, tehát önmagában többe kerül, mint ez az erősítő. Gondolom értitek, mi a probléma ezzel. De tegyük fel, hogy valaki ennek a töredékért vesz egy használt MC hangszedőt. Amíg egy hangszedő viszonylag standard beállításokkal is jól el van, addig az MC hangszedők esetén gyakran szükség van elsősorban a terhelőimpedancia, esetenként pedig egyéb illesztési paraméterek finom hangolására. Ennek hiányában a hangszedő egyszerűen nem fog jól szólni. Például simán előfordulhat, hogy a magas tartomány hallhatóan tompává válik. Na most az AL400-ban semmi ilyesmit nem tudunk beállítani MC módban. És ez még nem minden, egy MC hangszedő az MM-hez képest nagyságrendekkel nagyobb erősítést igényel, amíg az AL400 beépített fonó fokozata
MM módban még elfogadható zajszinttel működik, addig MC módban a szükséges nagy erősítés miatt az alapzaj egyszerűen túl magas. Összességében tehát az MC támogatás inkább jól hangzó marketing funkció, mint valódi, használható extra. Na de folytassuk a szubláda kimenettel. Az alapötlet kifejezetten jó, meg tudjuk határozni, hogy a rendszer mely frekvencia alatti tartományt küldje ki a szubládára. Ennek tényleg van értelme, hiszen teljesen felesleges olyan frekvenciákkal terhelni a szubot, amelyeket amúgy sem képes hatékonyan lesugározni. Igaz, adott esetben kissé korlátozhatja a lehetőségeinket, hogy a vágási frekvenciát nem tudjuk teljesen szabadon finom hangolni, hanem csak előre megadott értékek közül választhatunk, de azt gondolom, hogy ez még belefér, ezzel együtt lehet élni. Ami viszont fájóan hiányzik az, hogy ezzel párhuzamosan be lehessen kapcsolni egy felüláteresztő szűrőt is a hangsugárzók felé. Egy szubládát ugyanis ideálisan úgy érdemes integrálni a rendszerbe, hogy az ne csak hozzáadjon a mélytartományhoz, hanem közben tehermentesítse is a hangfalainkat. Ha például 2 polcsugárzó mellé teszünk egy szubot, akkor logikus lenne, hogy a szubládára küldjük azokat az alacsony frekvenciákat, amelyeket az hatékonyan le tud sugározni, amíg a hangsugárzónkat megszabadítjuk azoktól a tartományoktól, amelyeket amúgy sem képesek hatékonyan visszaadni. Ennek hiányában a hangfalak csak feleslegesen torzítanak a mélyek miatt, miközben pont ezért vettük a szubládát. Ezt a problémát más gyártók már régen megoldották, az AIMA A20 erősítőben például ez a funkció már működik, ahogy sok más hasonló kategóriájú készülékben is. Ahhoz tehát, hogy a szubláda kimenet valóban tökéletesen használható legyen, az aluláteresztő szűrő mellé elengedhetetlen lenne egy kapcsolható felüláteresztő szűrő is a hangsugárzók felé. Ejtsünk pár szót a parametrikus equalizerről is, mert itt is van némi hiányérzetem. Maga az ötlet egyébként nagyon jó, kifejezetten üdvözlendő, hogy egy ilyen árkategóriájú elősítőben viszonylag professzionális módon bele tudunk nyúlni a hangfalunk hangzásába, vagy akár részben kompenzálni tudjuk a szobaakusztika hiányosságait. A probléma ott kezdődik, hogy a 4 elérhető EQ sáv ehhez egyszerűen kevés. Ráadásul többféle szűrőtípus létezik, miközben ez az erősítő minden jel szerint csak az úgynevezett peak dip típusút támogatja. Persze ez önmagában még nem tragédia, mert ezzel is elég messzire el lehet jutni, de vegyünk egy konkrét példát. Van nekem egy pár Acoustic Energy AS100 MK2-es hangsugárzom. Egy ilyen árkategóriájú erősítő mellé nagyjából hasonló hangfalat választanátok ti is. Ha megnézünk egy független akusztikai mérést erről a hangfalról, akkor hát jól látszik, hogy elég messze van attól, amit lineáris frekvencia menetnek nevezhetnénk. Viszont ha már tisztában vagyunk a hangfalunk gyengeségeivel, akkor ezeket EQ segítségével elég jól lehet kompenzálni. Hogy mondjak egy konkrét példát, ugyanazon az oldalon, amely a hangfalammal kapcsolatos méréseket publikálta, azt is meg lehet nézni, hogy hogyan lehet ezt a hangfalat a Harman-féle célgörbe alapján egy parametrikus EQ-val nagyjából neutrálisra beállítani. Ez persze még nem jelenti azt, hogy az adott hangfal az adott szobában automatikusan jól is fog szólni, de kiinduló pontnak kifejezetten jó. Van egy alapállapotunk, amiből aztán tovább lehet finomítani a rendszer hangját. Igen ám, de ez a konkrét EQ profil összesen 7 darab szűrőt használ. Tehát 3-mal többet igényel, mint amennyit az AL400 biztosítani képes. Természetesen a 4 EQ sáv még mindig több, mint a semmi, és a legdurvább frekvencia eltéréseket így is viszonylag precízen lehet vele korrigálni. De ha őszinténk akarunk lenni, a valóban alapos szobára és hangfalra szabott EQ-záshoz ez egyszerűen kevés. Végül még 2 dolgot mindenképpen megemlítenék. Az egyik, hogy ha már egy olyan DAC chipet használtak, amelyben fejhallgató erősítő is van, akkor szerintem adta volna magát, hogy kerüljön egy fejhallgató kimenet is az előlapra. Ettől az egész csomag egyszerűen teljesebb lett volna, főleg egy olyan készüléknél, amely funkciókban amúgy sem szeretne visszafogott lenni. A másik, és ez őszintén szólva sokkal jobban zavar, az az, hogy ez az erősítő pattog. Nem drámai módon, nem fogja tönkretenni a hangfalaidat, vagy ilyesmi, de akkor is pattog. Pattog bekapcsoláskor, pattog kikapcsoláskor, pattog bemenetváltáskor, pattog akkor is, amikor a DAC digitális jelet kap, vagy éppen mintavételezési frekvenciát vált. De egy idő után azon kezdtem gondolkodni, hogy esetleg valamilyen földhurok problémáról, vagy valami hasonlóról van szó. Ezt viszont gyorsan ki tudtam zárni, egy Sony Discman kötöttem rá az erősítő optikai bemenetére,
Ebben az esetben ugye galvanikusan el van választva egymástól a két eszköz, tehát földhurok egyszerűen nem alakulhat ki, és az eredmény hát ugyanúgy pattogott. Ezért egyértelműen jár az SMSL-nek a fekete pont, mert szerintem 2026-ban már egy olcsó erősítőnek sem szabadna ilyeneket produkálnia, hát főleg úgy, hogy a konkurencia ezt a problémát igenis meg tudta oldani. És pontosan az ilyen apró, de bosszantó részletek miatt érzem azt, hogy bár az SMSL AL401 nagyon jó alapokra épített készülék, de egy kicsit több odafigyeléssel és kevesebb kapkodással sokkal jobb is lehetett volna. Az eddigiek alapján akár úgy is tűnhet, hogy az SMSL AL401 nem túl jól sikerült eszköz, de azért ez ebben a formában túlzás lenne. Azért mentem végig ilyen részletesen minden apróságon, hogy el tudjátok dönteni, együtt tudtok-e élni azokkal a kisebb kompromisszumokkal, amelyeket kritikával illettem. Nyilván nem mindenki maximalista, nekem viszont most, mondjuk úgy hivatalból annak kell lennem. Ha viszont valaki egy sokoldalú, funkciógazdag és relatíve olcsó TPA 3255-re épülő integrált erősítőt keres, amelynek a magas tartománya végre úgy tűnik, hogy rendben van, és akit egyáltalán nem zavar az én szőrszálhasogatásom, azt eszemágában sincs lebeszélni a vásárlásról, mert ezektől eltekintve az AL401 jó erősítő. Egyetlen kérésem lenne csak az SMSL felé, a következő fejlesztést csiszolgassák már legalább 6 hónapig, hogy legközelebb egy ennél jóval rövidebb videó is elég legyen, arra, amit nem kell megmagyarázni. Ha szeretnétek támogatni a munkámat, vagy egyszerűen csak tetszik a hozzáállásom ezekhez a tesztekhez, és rendszeres támogatóként csatlakoznátok a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a támogatáshoz szükséges linkeket. Ezeken felül nyomjatok egy lájkot, vagy egy dislike-ot, iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videót, nem sokára újra jelentkezem.